Sziasztok gyerekek! Itt vagyunk Hollandiában, egy kínai étteremben, Castellrey nevezetű városban. Itt van jó barátom, Kormányos Gergő, a gyácsmester, és én pedig ifjabbik File Zsolti, ugye. 4 hónapja vagyok itt, Gergő barátom 3 hete, ha jól tudom. És jelenleg itt tartunk egy kis kőműves munkát, ezt figyeljétek. Jó barátom Gergő segítségével. Nézzétek végig. Na és akkor most engedjétek meg, hogy bemutassam önöknek a konyhát. A Zsolt, ti jó barátunk. Kamerai. Figyeljétek, ez a mi birodalmunk. És kezdem innen! Mutasd el. Na szóval, Kezdem innen, látja? mi pedig most egy kis kőműves kisegítést csinálunk a szakács úrnak. Ezt nézzétek meg, ezt a felszereltséget. Ez a mi felszereltségünk. A világ első nummer 1-ese. És akkor mutattál meg. Barátom mutat egy jót. Ha kijön a magyar mosogatni, akkor már 800 eurót fizetnek. De hogyha már megfogod a kezedben ezt a kést, akkor már 1100-at. Hát igen, naponta ezt csináljuk. Jössz, és csinálsz egy ilyet, hogy... Akkor már lehet 1350, de nézzék, hogy megcsinál a fény. Az olyan csütörtökön már lehet sok rendőr. Na jó, szóval térjünk a lényegre. És akkor Egy kis, az én kis birodalmam, főbirodalmam. Egyikben ugye a tésztát, hollandul bámi, illetve a nummer 2-es bánk, ahol a rizs, vagyis hollandul nászt a báminaszit nem szeretik a magyarok csinálni, mert sokat külön hozzá. Így van, az olajos bánk. Jó, már olajos vagy, akkor már csak így elrázogatni, én benne a olajot, bezzeg a banánát, akkor már 1650. Hát igen, jó barátunk, kommentálunk, Kormányos Gergő úr. Itt az olaj, nézzétek meg, jó, gyönyörű, szép, tiszta. A magyar köly állon ez már nem menne át, biztos. És akkor kezdjük, folytassuk innen, nézik. Itt a haver. Először így meg kell nézni, melyik a legszebb, ki kell választani. Na jó, ne tereljük tovább a szót, folytassuk. Ki kell választani, melyik a legszebb, ezt látjuk. Na jó, inkább mégis. Na ezt nézzék meg, ebben készülnek a legfinomabb kaják. Gergő barátunk, ha lesz olyan kedves és megáll egy percre, bemutassam kedves nézőinknek, hogy milyen tisztaság van. Látják, hogy rozsdett a fazék. Jó, ez ide. Szuper. Akkor nézzék meg, látják, itt vannak ilyen szarok. Ilyen szart itt mi magyarok nevezünk. Igen, valamint a mai napon történt egy tragédia a szakácsunk úr részéről, mivel ez az 1500 eurós masinaféleség tönkrement. Igen, Gergő barátunk még ad neki egy lendületet, de szóval térjünk vissza a napi az összes konyhából olyan. a napi fő programra. Ez olyan nicht platen nicht, werken. Na, szóval térjünk vissza a munkánkra. Íme a kedvenc szakácsunk névjegye, az előbb vágtál az ütőerét. Kormányos barátunk ugye megint ugyanúgy tesz. Ezt a felszereltséget láttam valamilyen körülvett brigád, akkor tudatában teszem, hogy ilyet nem minden nap lehet látni. Hát igen, barátunk mindjárt fél szemben kevesebb lesz. Na hát, köszönjük a figyelmet, ezt a kis rövid videót, ha tetszett, lájkoljátok. Sziasztok!